Zöldellő mezők és rétek, tengernyi virág, kristálytiszta vízben tükröződik az égszínkék ég, lágy szellő lengedez a tiszta levegőben. Valaha így nézett ki a Föld nevű bolygó. Ma az ember kizsákmányolja és megváltoztatja a Föld természetes adományait. Szennyezi és mérgezi a levegőt, amit belélegzünk, a vizet, amit megiszunk, és a talajt, amiben a táplálékunk növekszik. A globális felmelegedés, a talajszennyezés, a tartósítószerek használata és a túlművelés miatt a zöldségek és gyümölcsök napjainkban jóval kevesebb vitamint és ásványi anyagot tartalmaznak, mint akár 10 évvel ezelőtt. A gyors éttermek nemzedéke kifejezés azt jelenti, hogy nem fogyasztunk elegendő friss gyümölcsöt és zöldséget. Feltehetjük tehát a kérdést, vajon mennyi vitamin, ásványi anyag és nyomelem jut a szervezetünkbe, és vajon ez a mennyiség megfelelő-e egészségünk fenntartásához? A stressz miatt az anyagcserénknek több vitaminra és ásványi anyagra van szüksége, de még ha hozzá is jut, nem tudja azt megfelelően feldolgozni, és ennek egészségünk látja kárát. Az átlagos dolgozó ember legtöbbször nem szán elég időt a pihenésre. A társadalomban egyre több a szabály, a bürokrácia, az üzleti világ egyre összetettebb, így ha karriert akarunk építeni, cipelnünk kell a vele járó stresszt is. Az elmúlt 100 évben egyre nagyobb mértéket ölt az elidegenedés. Ez az elidegenedés a bőség közepette és az üresség, elégedetlenség érzése, mely nagyon jellemző a 21. századi életre. Sőt, a társadalom egyre kevésbé toleráns és egyre megosztottabb. Nikolaj Kondratyev, orosz közgazdász fedezte fel az emberiség fejlődésének egyes múltbeli szakaszait meghatározó gazdasági és társadalmi ciklusokat, melyekből azok jövőbeli fejlődése is megjósolható. Semmi kétség, hogy mindaz, amit megjósoltak, valóban bekövetkezett. Az említett közgazdász szerint a 21. század első felének megatrendje az egészség. Ami a legfantasztikusabb a Kalivitában, hogy sok ezer sikeres ember tart velünk. A marketingrendszer segítségével megosztjuk egymással a tudást és a tapasztalatot. Fantasztikus termékeink vannak, mint tudjuk, a rendszerünk az információ megosztásán alapul. Minél több dolgot osztunk meg egymással, annál sikeresebbek vagyunk. Hisszük, hogy addig nem lehet valaki sikeres, amíg nem segít másoknak is azzá válni. Ez az üzlet alapja. Valójában ez a Kalivita vezető filozófiája 1991 óta, és a sikerünk azt mutatja, hogy ez a gondolat helyes. A Kalivita International 1991-ben jött létre, és azóta is ott található az egészség forradalmának élvonalában. Mára a világ több mint 35 országában vagyunk jelen, a csatlakozó országok száma pedig napról napra nő. Az egészségmegőrzés iparágában talán egy cég sem állít olyan magas minőségi követelményeket, mint a Kalivita International. Termékeinket gondosan a legfrissebb tudományos kutatások szerint fejlesztjük. Csak a legjobb, természetes anyagokból származó alapanyagokat használjuk, és folyamatosan teszteljük őket, hogy biztosítsuk hatékonyságukat és frissességüket. A környezetbarát gyártási technológia és minőségellenőrzés minden lépését kontrolláljuk. Az eredmény a legjobb minőségű táplálékkiegészítő, megfizethető áron. Ezt várják a Kalivitától hálózatépítőink és tagjaink 1991 óta. A tudományosan fejlesztett Kalivita termékek természetes alapúak és optimális arányban találhatók meg bennük azok az összetevők, amelyekkel a legnagyobb hatékonyságot érhetjük el. Termékeinkben az ásványi anyagok szerves kelátkötésben találhatók, ami a felszívódást segíti, vitaminjaink folyamatos felszívódásúak.
Táplálékkiegészítőink széles skálája minden korosztály számára segítséget nyújthat, ideértve a speciális igényű vásárlókat is. A Bioharmonex készülék elhozza a jövőt a jelenbe a biorezonanciát használva, mely serkenti a szervezet öngyógyító folyamatait. A Calivita kozmetikumaival és bőrápoló termékeivel bőrének és hajának is a megfelelő ápolást nyújthatja. Ha egészségesebb, aktívabb életstílust választunk, megváltoztathatjuk egész életünk minőségét. Ez a Calivita filozófiája és küldetése. Amellett, hogy egy egészségesebb életet kínálunk, hálózatépítőinknek lehetőségük van felépíteni saját, jövedelmező, felső határ nélküli jövedelmet jelentő üzletüket minimális befektetéssel. A Calivita kiemelkedő támogatást nyújt a bőkezű kifizetésekkel, a teljesítmény elismerésével, rendszeres szemináriumokkal és képzésekkel, melyeket orvosi és üzleti szakemberek tartanak. A siker lehetősége, mely csak a befektetett energián és munkán múlik, mindenki számára egyenlően adott. A hálózati tagok részei a Calivita International nagy családjának, ahol ismerősöket, barátokat szerezhetnek, és mindemellett biztosított az érdekes és kellemes időtöltés lehetősége is. A Calivita család nemre, korra, bőrszínre vagy vallási felekezetre való tekintet nélkül várja a csatlakozni vágyókat, akik boldogabb és egészségesebb jövőre vágynak. A vidám ember félig már egészséges. Mi a Calivitánál jól tudjuk ezt, és mindent elkövetünk annak érdekében, hogy tagjaink rendszeres összejöveteleinken a lehető legjobban érezzék magukat. Robert Louis Stevenson költő szerint a legjobb dolgok mindig a közelünkben vannak. A lélegzet az orrunkban, a fény a szemeinkben, a virágok a lábunknál, a munka a kezünkben, az igazság ösvénye előttünk. Mi a Calivitánál hisszük, hogy ez igaz. Ez a filozófiánk, sikerünk alapja. A Calivita család nagy, de mindig van helyünk új emberek számára, hogy megoszthassuk velük értékeinket. Ha ön is egy közülük, ezúton kérem, hogy csatlakozzon hozzánk.